Bevezetlek, ez itt Curtis világa. Harap a szövege, mint egy igazi piránya. Elhoztam neked, ez a keresztapa stílus. Úgy folyik a whisky, mint akár a Nílus. Tudod barátom, itt nincs megjátszott szerep, csak New Pest City meg a sok csibézerek. Vannak velem utcák és vannak velem terek, inkább napközben nasszok, éjszaka meg kelek. A bamzárok állára ezreket verek, a pénzesből dömből egy nagy kanállal merek. Milyen az életem, ezt mindenki tudja, a krémezett barazdumát mindenki újja. Az utcán már a tini is a hernő szúrja, még melózol az asszony, lehet hogy más írja, de nem baj tesó, szarjál az egészre. Annyi nő van a földön, hogy nem fogod fel észre. Van akinek tele van a zsebe mocskos pénzzel, és utálnak engem, mert nem élek penésszel. Erre vagyok büszke, amíg a föld forog, mert a zenémet hallgatják gazdagok és kold. Mikor ilyen ütemet hallok, felforr a vérem, a sebb helyes arcú hozzám képes szentélek. Bárki támad rám, én soha sem félek, mert az igazatom